Sziasztok! Ezzel a videóval megelőzök néhány kérdést, legalábbis remélem. Amint látjátok, a szabályozott tevékenységek felügyeleti hatóságának a hivatalos weboldalán vagyunk, és be is keretezem nektek december 27-től a 22 bet és minden aldoménye is tiltás alá került. Hát itt egyébként ez a lista folyamatosan bővül, úgyhogy gyakorlatilag napról napra igyekeznek az összes még működő fogadó irodát megfojtani, illetőleg elérhetetlenné tenni. Ha alternatív linkjei vannak, akkor azokat is. Úgyhogy gondolom sokatokat érint ez, hiszen a napokban is még hoztam rá értékfogadást. Nos, ez 27-től, azaz a tegnapi naptól már szintén tiltott tevékenységnek számít. Majd pár szóban beszélek erről a szabályozásról, hogy mi volt ennek a célja, mi hozta ezt az egészet létre, illetőleg a kormány miért gondolja úgy, hogy ezzel majd mindenki jól fog járni. Egyelőre ennyi, majd az összefoglaló információ morzsákkal hamarosan jelentkezem. Úgyhogy búcsúzzunk szépen lassan mindenkitől. Egyébként görgessünk csak. A szerencsejáték kategóriában látjátok, hogy azért egyre több fogadóiroda neve kerül be, ha még eddig nem kerültek bele. Hát szép napot kívánok, sziasztok!